Hűha! Mennyi színes csillogó csecsebecse. Na majd jól megrákcsálom őket. Mi van itt? Itt? Ez mi? Jaj, de jó illata van. És ez mi? Ez mi? Jaj, annyira izgatott vagyok. Ó, és ha jól látom, igen, megérkezett a Mikulás. Meg kell lesnem, hogy mit hozott. Ez lehet, hogy nem is az enyém, de nem baj. Megnézem, mi van benne. Nézzük csak meg, hogy mi van ebben a kis zuknicskában. Még az is lehet, találok benne egy kis nokedlis lecsót, meg szalonnát, meg kolbászt. Hey! Ó, nem már! Ó! Meg kell várnom a gyerekeket, csak akkor nézhetem meg, mit hozott nekem a télapó. Nem igazság. Úgyhogy kedves Bulcsú és Blanka, kérlek titeket, gyertek mi hamarabb este. Nektek is hozott ajándékot a télapó. Nagyon várlak titeket.